És most egyébként a nagyoknál meg lehet nézni, körbe, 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 körbe. Most videózom, nem menj bele, Feri? Gyertek! Hozzad! Szépség! Mama, hozzad! Hozzad! Na nézzük. Hogy tudja vissza? Hol az anyád? Ott van. Masa! Fogjátok! Hol vagyok? Masa! Menjem akkor után. Jaj, gyerekek, ilyenkor nem mozdultok Szerinted? meg. Marsál! Gyere, gyere, gyere! Gyere! Menjél, hozz vissza! Hozzád! Menjél hozzád! Szia! Jó van. Daisy, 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 gyere. Daisy, Daisy. Baba, finoman! Masa! Miért minden? Jaj, a hiszifanka, hozzá se érnek! Hoppá! Daisy. Masa, gyere vissza! Baba, hozz vissza!